A súlyemelő? Láttam a televízióban. Ha repedés mutatkozik az anyagban, akkor itt a két csúcs között megjelenik egy harmadik. És az mi az a fényes vonal? Ide nézz, Nyuszi. Láttál már ilyet? Megnézem erősebb impulzussal, Béla. Szép dolog ez a technika. Az. Baromi szép. Repedés? Nem. Furat. De hogy így megmondta, ez világít.